2007. május 12-én a Wikipédia nevű internetes enciklopédiában jegyezte be valaki erről a kastélyról, hogy ilyen sorsa van, olyan sorsa van, amit akkor leírtak, jelenleg üres, és pusztítása folyik, hisz nincs gazdája. A mai napra azért jöttünk ide el, ilyen szép számban hajósra, hogy lezárjuk az enyészet, a rombolás és a gazdátlanság korszakát. Én nekem a vadászterem nagyon tetszett, meg a fönti, ahol a képek vannak, az is nagyon szép. A fiatal korunkban mindig azt mondták, hogy egy vadászkastély volt, és ez most nagyon szép, hogy megcsináltak egy ilyen termet, ami vadászokkal, meg hát a vadászattal van. A hajósi kastély egyik első osztályú műemlékévé vált a megyének. De én benne érzem a múltat, hogy művészeti alkotás, és egykoron valami emlékeztető dolog. Itt azonban föltámad, mint Főnix oraiból a kastély, jelenbe hozódott, és reméljük, hogy nagy jövője van. A mindenható Istennek, az Atyának, a Fiúnak és Szentléleknek áldása szálljon le rá, és maradjon rajta. Büszkék vagyunk rá, igen, hogy ezt kiharcolták, nem tudom, hogy kinek az érdeme, de nagyon örülünk neki. A szavam is eláll, mert teljesen zavarban vagyok, meg vagyok illetődve. Nem igazán tudok mit mondani, elnök úr, mert amikor ide értünk, azt mondtad, hogy eláll a lélegzeted, olyan szép a kastély. Nekem meg eláll a lélegzetem azért, hogy megcsináltuk. Hajósváros önkormányzati képviselőtestülete 14/2008 12. 23. szám rendelet alapján Hajósváros díszpolgára címet adományozta Bányai Gábor Jánoshalmi lakósnak, a Bács-Kiskun megyei közgyűlés elnökének. Indoklás: Bányai Gábornak, Hajósváros legszebb műemlékének, a volt érseki kastélynak a felújításában nyújtott segítségért, kiemelkedő hozzáállásért. Elnök úr, én azt kérem, és az előbb, amit kért, hogy a Jánoshalmiakat is dicsérjem, itt az első példa. Elnök úr, ön az első és az egyetlen eddig Hajósváros díszpolgár és rábor. Két vár, hajós és Jánoshalmi ebben a papírban is ide egyesül. Köszönöm, polgármester úr, köszönöm, kedves hajós. Tolongjon a nép és csodája, mert itt kultúrát fog falni fogja a kultúrát. A múlt beszél itt, a barokk időktől a későbbi időkig belefoglaltatik minden, ami szép és ami csoda, ami csodálatra méltó.
generációnak az a felelőssége, hogy az őseinktől kapott értéket megőrizzük, és az utódainknak átadjuk. És ebben a hallatlan felelősség az, hogy ezek az egyszeri és megismételhetetlen értékek csak akkor maradnak fenn, ha minden egyes nemzedék megteszi a saját kötelességét. Ha ezt nem teszi meg, akkor itt a kastélynak a helyén most nem állna más, csak mondjuk egy emléktábla, vagy pedig építettek volna egy másik épületet, ami már nem ez a kastély lenne. Mindenki hozzátette azt, ami az ő sajátos felelőssége. És ezért tényleg szimbolikus az itt lobogó zászló. Mert ez az összefogás tette lehetővé ennek az álomnak a megvalósulását. Hajós városa, a megye, az ország, az egyház és az unió. Ami miatt nagy értéket látok benne, hogy összeköti a múltat a jelennel, nem csak a régi bemutatására törekszik, hanem nagyon jól reprezentálja, illetve mutatja be a mai világot is maga körül. Minden könyvről először a cím és a borító alapján kaphatunk képet. Ez a fotóalbum a Dunától a Tiszáig címet viseli, és Bács-Kiskun megye egyik jellegzetes képe. Láttam a szépet, itt maradt a szememben, csak lehújni kell. S ha megvakít is az irigy sors, ezt soha már nem veszi el. Köszönöm megtisztelő figyelmüket! Ma 4 Habsburg kép képezi az egész kastélynak az ékét, és személyes kötődéseim is fűződnek hozzá, mivel a plébánián ugye ott őriztük, mi hajósiak több évtizeden keresztül, és mindig megmutathattuk, és őrizhettük, és baromi jól látni azt, hogy igenis az emberek foglalkoznak a múltjukkal, és megtalálják a szépet. És örülök, hogy nem kallódott el. Tessék befáradni! Én gyermekotthonos vagyok, és 3 évig itt éltem bent, és így jó megnézni az egészet, hogy láttam, hogy mi volt és mi lett belőle. Szerintem elbűvölő, és ajánlom mindenkinek. A földszinti fogadótér, a Szelet Aréna az, amelyik megragadott, mert emlékszem a zöld, olajzöld színére és pusztuló vakolatára és a padlójára, a benne lévő romhalmazra, és akkor azt láttam meg először, a felújítás, ott indult a restaurációs munka, és már láttam az első rózsamintákat, akkor én ott elszorult torokkal néztem, hogy mi alakul majd ebből ki.
Van egy francia barátom, aki tudta megnyitón, és mutatott egy ilyen, mutatta, hogy bravo, megmondta, hogy érezte, hogy magnifique, tehát a csodálatos.